Szevasztok, emberkék! A mai részben a hallásfejlesztésről lesz szó, úgyhogy ez egy jó ürügy arra, hogy kitisztítsuk füleinket, illetve akinek mondjuk van otthon kéznél elefánt, az kérje kölcsön tőlem, mert ma hasznos lehet. Szóval a jó hallás az mindig is a zenélés egyik alappillére volt, és nem csak fizikai értelemben, hanem átvitt értelemben is. Bár az sem árt, hogyha van egy-két fülkagylónk, hallójárataink és egyéb ingyenségek. Általában kétféle zenei hallást szoktak megkülönböztetni, van az abszolút hallás, ami inkább egyfajta ilyen adottság, és van a relatív hallás, ami szerintem sokkal hasznosabb és fontosabb, és fejleszthető is, és hát érdemes is fejleszteni, mert a hallásunk esetleges satnyasága az nagy mértékben felelős lehet például azért, hogyha megrekedünk egy adott szinten, nem bírunk tovább lépni, kiszakadni megszokott dolgainkból, sémáinkból, nem tudunk újabb inspirációkat gyűjteni, befogadni, feldolgozni, és ez pedig ki a fene akarná, nem igaz? Néhány emberben valószínűleg felmerül a kérdés, hogy minek küszködjek ilyen hülyeségekkel, hogy leszedjek egy dalt, vagy egy szólót, vagy egy akkordkörtet. Megkeresem a neten a tabját, vagy letöltöm Guitar-Pro-ba, azt szevasz. Minek? De hát egyszerűen el kell fogadni, hogy vannak ilyen kattant pofák, akiknek valamiért örömet okoz az, hogy ők értve akarják hallani a zenét, hogy tudni akarják, hogy pontosan mi, hogyan és miért történik, hogy hangképzési technikájukat nagymértékben fejleszteni szeretnék, hogy ötleteket, motivumokat minél gyorsabban szeretnének beépíteni saját játékukba, saját stílusukba, hogy technikai téren is minél pontosabban ki tudjanak dolgozni egy részt, vagy egy spontán felmerülő ötletet egyből át tudjanak minden saját hangszerükre. Ezek ilyen teljesen nonsense és abszurd, abnormális dolgok, de hát vannak ilyenek. Na, de elkezdjük az elején. Tudjátok, volt az a dolog az oldalbordával, amikor ott Ádámot megteremtették, és csak vicceltem, ennyire azért ne, de azért menjünk vissza jócskán. Tehát még ott az ükük nagyapáitok és nagyanyáitok előtt, amikor én elkezdtem zenélni, akkor még nem volt net. Tehát ezt elképzelni is szörnyű, de volt ilyen, és még tabok sem voltak, úgyhogy hát mit kellett csinálnunk, hogyha mégiscsak szerettünk volna valamit megtanulni. Ugye az megvan, hogy régen minden jobb volt. Régen minden jobb volt, mint tudjuk. Voltak ezek a kazettás magnók, amik az voltak ilyen szalagos kazetták, és hát ugye ezt addig kellett hallgatni, amíg át nem tudtuk a hangszerünkre vinni azt nagyjából, amit ott hallottunk. A legelső próbálkozásom, amit így megpróbáltam leszedni, az egy ilyen nagyon rövid kis, egyszerű kis dallamos Metallica szólócska volt, és hát így egy jó pár órát így elcsesztem vele, de nagyon örültem, amikor végre nagyjából le tudtam szedni, és vissza tudtam adni azt, amit ott hallottam. Viszont rengetegszer ugye le kellett játszani, vissza kellett tekerni, le kellett játszani, vissza kellett tekerni, és hát nem egyszer volt olyan, hogy a magnó így becsípte azt a szalagot, és összegyűrte, meg eltépte, meg mit tudom én. De egyébként azért is voltak jók ezek az első ilyen hosszadalmas leszedések, mert mindig be tudtam iktatni egy kis szünetet, például egy kis edzéskét. Tehát amikor ilyen magnó becsípés volt, akkor általában az edzés az abból állt, hogy így PP-veltem a magnót dühömben. Szóval az első egy-két leszedés az ilyen nehézkes, lassú folyamat, de aztán, hogyha folyamatosan foglalkozunk vele és gyakoroljuk, akkor mondjuk a 4.-5. az már sokkal gyorsabban és könnyebben fog menni, de a 10.-20. témát azt már percek alatt le tudjuk majd szedni. Vagy például ugye eleinte az akkordos témáknál is csak keressük a fogásokat, milyen fogások lehetnek ezek, milyen fekvésben foghatja. Aztán később már ezek valahogy annyira beleülnek a fülbe, hogy igazából le se kell fogni őket, már akkor tudjuk, hogy mit fog a gitáros. Vagy ott vannak például a futamok, vagy az ilyen szólók. Ott is például egy gyors résznél, hogyha csak megnézzük a kezdőhangot, meg a végpontot, és főleg, hogyha a skálákat is ismerjük, az szintén nagy segítség, akkor már csak a figurákat kell benne megfigyelni, és ez is nagyon könnyűvé válik leszedni. Körülbelül ezek a kézzelfogható eredményei ennek a fajta gyakorlásnak. Aztán ugye később majd rá lehet menni olyanokra, hogy az ilyen hangképzési finomságokra, hogy hogyan fogjuk meg a hangokat, hogyan pengetünk, hogyan szólaljanak meg a különféle hajlítások, vagy milyen éveket tegyünk bele, tehát ez sok apró kis finomság az szintén nagyon sokat tud fejlődni ezáltal. Na hát akkor nagy léptékűen kezdjünk is bele a gyakorlati terápiába, és kezdjünk mondjuk egy jó kis Porsche szerelem thrash metal kombóval, azaz a skálákkal. Az előbbiben amúgy ne keress semmi összefüggés, mert nem volt, csak nem jutott jobb eszembe. Na szóval, van itt nekünk a jó kis dur skála, és ugyanitt a jó kis moll skála. Azt hiszem egyértelmű a kettő között a különbség, a dur az ilyen vidám hangulat, a moll az meg ilyen sírós, rívós, szomorkás tudsz.
Úgyhogy először is ezt kell tudni megkülönböztetni egymástól, ezeket gyakorolt, ez még a könnyebbik része. A másik része viszont az, hogy ezeket a kis hangulatokat, vagy ilyen dallamívet, ezt így meg kell jegyezni teljesen fejbe, tehát hogy magadtól is így fejben így ki tud ezeket énekelni. Úgyhogy ezt így jó sokszor át kell játszani, meg teljesen meg nem marad ez a kis dallamka. Visszafelé is persze. És ha ez már megvan, akkor erre majd aztán lehet építeni, például a hangközöket, amik ugye a skála hangjain alapulnak. Tehát van mondjuk egy ilyen hangközünk, akkor ugye itt van egy mélyebb hang, meg egy magasabb hang, és akkor a mélyebb hangról el kell tudni indítani, el kell tudni danulászni fejben ezt a kis előbbi dallamot, és meg kell néznünk, hogy ez hányadik fok, ez a második. A magasabb hang. 1, 2, 3, 4. Tudjuk, hogy ez a negyedik fok, az már akkor arra utal, hogy ez tiszta kvárt hangköz. Ez a mankó természetesen csak az elején kell, mert aztán később majd a hangközöknek is megjegyezzük a hangzását, és akkor nem kell állandóan kiszámolgatni. A hangközök az még egy kis segítség, meg kell próbálni minden hangközhöz hozzárendelni valamilyen általad ismert dallamkának az első két hangját, és akkor ebből meg könnyebben megjegyezhető, hogy ez egy milyen hangköz is. Vegyünk például a nagy tercet, ez a klasszikus boci-boci, és hogyha ezt halljuk, akkor ebből már tudjuk, hogy ez egy nagy terc, az egy boci-boci. Lehetne ugye kis terc is, de hát akkor a boci az kurva szomorú lenne. És akkor mit tudom, fölvágná az erejét, vagy ilyesmi, és hát az nekünk azt hiszem nem olyan jó. És hát itt a modern korban, ugye időszámítások után 3400-ban már egy csomó hasznos kiegészítő van, ami segítségünkre lehet. Vannak például nagyon jó kis hallásfejlesztő programok, amikkel lehet a skálákat, akkordokat, hangközöket gyakorolni, ezeket felismerni vagy összehasonlítani. Vannak nagyon jó pluginek, amikkel mondjuk lehet lassítani, bár egyébként nem árt, hogyha nem mindig a könnyebb utat választjuk, ez más aspektusból fejleszt. És hát ellenőrzésképpen pedig ott vannak a videók, ahol egy-egy kérdéses részt vagy nehezebb fekvést azt tudunk ellenőrizni. Hát ugyanez a sztori az akkordoknál, és ott is meg kell tudni különböztetni egymástól a dur meg a moll, azaz a vidám meg a szomorkás hangulatokat. Aztán itt vannak ezek az üres úros akkordok, amiket szintén elég könnyű megjegyezni, egy jó párszor, hogyha játszogatjuk őket, akkor meg fognak maradni fülbe. Mint a E, moll, G, D, C, és ezekből már egyébként egy csomó dalt le lehet szedni. Aztán később majd rá lehet menni az összetettebb akkordokra. Ezeknek is megvannak a sajátos jellegzetes hangszíneik, meg hangzásaik. A domináns hét akkordnak például ilyen bluesos hangulata van. A major hétnek egy kicsit ilyen áttetszőbb, félig duros, félig mólos, és így tovább. Ezeket persze érdemes jó sokáig gyakorolni, amíg tényleg magabiztosnak nem érezzük őket. Aztán majd ezekre épülhetnek rá a leggyakoribb ilyen akkordkötések, például 1-4-5-1, 1-2-1, 1-6-2-t. Ezeknek is a hangzásaikat érdemes megjegyezni, illetve hát úgy sokat játszani őket, hogy így fejben megmaradjanak. Leszedésnél egyébként érdemes ezeknek is a basszusait figyelni, aztán azokra akár már a hangnánkből is következtetünk, hogy milyen akkordokat tudunk ráépíteni, dur meg volt. De hogyha már jól kigyakoroltuk őket, akkor azok is viszonylag könnyen fognak menni. Tudom, 1-6-2 C-durban. Hát gyakorolhatjuk ezeket a különféle hallásfejlesztő programokkal, vagy mehet a fapados megoldás is, azaz följátszunk egy jó pár ilyen variációt, elmentjük őket, megnevezzük, hogy melyik, hogy majd vissza tudjuk aztán keresni, összekeverjük, és aztán másnap, hogyha már nem emlékszünk rá, akkor lehet majd visszahallgatni, és akkor ellenőrizhetjük őket. De összességében a legcélra vezetőbb, legeredményesebb és a legátfogóbb hallásfejlesztési metódus a minél több különféle stílusú zenéknek a hallás utáni leszedése, minden egyéb csak másodlagos eredményt hozhat, bár kiegészítésen nagyon jók még a hallásfejlesztő programok. Hát ezek azért eléggé izoláltan és elszeparáltan dolgoznak, nincs meg bennük az élőzenének ez a fajta finom hangsúlyozása, dinamikák, egyéb dolgok. Egyébként, aki komolyabban szeretne foglalkozni a zenéléssel, és szeretne mondjuk improvizálni, saját témákat írni, annak mindenképpen szükséges a relatív hallás fejlesztése. Legalább annyira fontos, mint a zeneelmélet tanulása. Aztán itt vannak a jó kis hangképzésbeli technikák, kis finomságok, milyen erővel pengetünk meg egy-egy hangot, miket hangsúlyozunk ki, hogyan vezetünk fel egy-egy ívet. Szóval hát ilyesmiket is nagyon sokat érdemes hallgatni, akár fülhallgatóval, zenékből megpróbálni visszaadni ugyanazt a feelinget, hogy hát ettől lesz úgy igazán profi a hangzásunk.
ezt a hajlítást milyen évvel nyújtjuk föl, milyen díszítést teszünk bele. És hát ennek az egész hallásfejlesztős gyakorlósnak nem csak szimplán az az értelme, hogy most le tudjunk szedni egy számot vagy egy szólót, bár ez is nagyon hasznos, de nem csak ez, mert hát ennyi erővel elég lehetne tényleg egy tab. Tehát igazából egy csomó más haszna és hozadéka van, amit így menet közben fogsz majd meglátni, hogyha elkezded csinálni. Azt is mondhatnám, hogy ha ezek így kimaradnak a gyakorlásodból, akkor igazából egy csomó mindenről lemaradsz, és a stílusodból egy csomó minden hiányozni fog. És ezek nagyon sokat hozzá tudnak adni. És korán sem kell erre marha sok időt pazarolni, ilyen hallásfejlesztős gyakorlatnak egy napi 5 perc az bőven megteszi. Lényeg, hogy folyamatos legyen, rendszerezett legyen, és hogy tedd a mindennapi gyakorlásod részévé. Emellett pedig próbálj meg minél többször, minél több fajta zenét leszedni, kezdjen kis egyszerűbb dallamokkal, meg kis akkordkörökkel, aztán majd később lehet bonyolítani szólókkal, meg ilyesmikkel. Hát remélem, hogy tudtalak ezzel egy kicsit bíztatni és bátorítani, meg fogod látni, hogy nagyon gyorsan fejlődik ez, hogyha kitartó vagy és elkezded csinálni, és egy csomó hasznot is származik majd belőle. Hát akkor mostanra ennyi, találkozunk legközelebb is, szevasz!